A tudatos társadalom az interneten így található meg, hogy tudatos társadalom. Tehát a keresőbe akárhova beütöd, már ki fogja dobni. Korunk nagy kérdése. Sikerül-e tömegesen megértenünk, hogy a világ olyan, amilyenek mi vagyunk? Amilyenné mi tesszük? Újabb vezéreket, hatalmi rendszereket, háborúkat teremtünk, és hagyjuk, hogy félelmeink irányítsanak, félelmeinkkel irányítsanak bennünket, vagy megtaláljuk az igazi énünket, megtaláljuk az utat egymáshoz. Tehát a társadalom megváltoztatása, vagy tudatosítása, felébresztése média nélkül nem megy. A jelenlegi média, amelyik befolyásolja és irányítja és uralja a tudatunkat, az magánérdekeket képvisel, mégpedig nem is magyar magánérdekeket. Arról szól, hogy fogyasz, arról szól, hogy félj, és arról szól, hogy vedd tudomásul, hogy úgyis kifosztunk, még meg is mondjuk neked, hogy lopunk, mint a bűvész. Tudod, csalunk, figyeld a kezemet, és megmondja őszinte. Halljuk, látjuk, vannak fizetett bohócok most is, akik el is mondják, hogy ez, meg az hogy lopott, az, hogy lopott. Meghallgatod a tévéből, és mi történik utána? Semmi. Az a hatás, hogy te újból és újból megtudod, hogy kisember vagy, és nem tehetsz semmit. És veled azt csinálnak, amit akarnak. Most nem így van. Csak annyi kell, hogy fogjuk meg egymás kezét. Képletesen is, de aztán talán valójában is. A tudatos társadalom egy olyan rendszer, amelyikhez bárki csatlakozhat. Van egy online elérése, egy weblapja, ami már nem is egy weblap, csak egy weblapnak látszik, mert egy nagyon bonyolult rendszer van mögötte, hiszen, mint ahogy mondtam, az autónál 37 000 alkatrészből épül fel, 35-37 000-ből. Ehhez képest egy modernebb autó, amelyik elektromos árammal működik, az már csak 12 000-ből épül fel. Tehát a társadalom is egy bonyolult rendszer együttes, ezért az a rendszer, amelyik most a társadalom számára készült, hogy változtassa meg magát, az is egy összetett, első pillanatra bonyolultnak látszó rendszer. De valójában mégsem az. Aki csatlakozik a tudatos társadalomhoz, az arra a hívó szóra érkezik, hogy ő már mentes a pártoskodástól, hogy ő tenni is akar magáért, a családjáért, a nemzetért, mert hogyha magáért, a családjáért tesz, akkor a nemzetért is tesz. És abban is biztos, hogy még ebben a nehéz korban is képes lesz a nemzetünk megtartani magát. Akik csatlakoznak a tudatos társadalomhoz, azoknak azonnal egy kérdés kerül a szemük elé, hogy milyen szakműhelyben vállalnának munkát. Mert ha valaki a tudatos társadalom tagja szeretne lenni, akkor neki önkéntes felajánlással el kell dönteni, hogy milyen szakterületen vesz részt a társadalom építésben. 6 főcsoportot hoztunk létre, és ezen belül vannak alcsoportok. Ez a 6 főcsoport, mint fő téma, a társadalmi önismeret, önazonosság, mert hogy tudnunk kell, hogy kik vagyunk. Tehát azokkal a honfitársainkkal, akik biztosak abban, hogy ők finnugorok, azokkal nem nagyon biztos, hogy tudunk előrébre lépni, amíg meg nem értik, hogy nem azért hívnak bennünket Hungáriának, mert hogy finnugor rokonságból származunk. Tehát a társadalmi önazonosság csoporton belül is van több altétel, akit érdekel, az meg fogja ezeket találni, és el tudja dönteni, hogy melyik áll hozzá legközelebb, vagy melyikben szeretne részt venni. A második szakműhely az a társadalom és az állam viszonya, a társadalom szervezés,
A harmadik csoport az az érdekvédelmi csoport, mert hogy alapvetően emberi jogi érdekeket kell, hogy védjünk az állammal szemben, a bennünket kifosztó állammal szemben. Gondold el, mikor ez az állam engedi, sőt rád küldi az embereit, hogy a te gyerekednek vakcinákat adjanak be. És mikor az orvosodat, vagy az orvost, aki be akarja adni, megkérdezett tőle, hogy mit tartalmaz ez, akkor nem tudja. Mikor arra kéred, hogy vállaljon érte személyes felelősséget, hogy az a vakcina, amit a te kiskorú gyerekednek ad, az a te gyereked egészségében nem okoz kárt, akkor azt mondja az orvos, hogy ezt nem vállalja, ezt ő nem írja alá. Magát ezt az fogalmat, hogy orvos, ezt is újra kell definiálnunk, mert ő nem gyógyító. Tehát most már felejtsük el, hogy az orvos az a gyógyítóval azonos. Ez két különböző fogalom. Az orvos egy gyógyszer adagoló szakmérnök. És orv. Igen, orvul teszi mindezt. Tehát gyógyítókat tessék keresni akkor, hogyha valamilyen egészségügyi problémád van. De milyen állam ez, amelyik erre keni fel az embereit, és egyébként megint a felelősségvállalás, ugye visszatér az előbb mondottakból. Bezeg ez az orvos, mikor hazamegy, és őt a bíróságon elutasították a devizahiteles panaszát, akkor meg van sértődve, pedig hát ott is ugyanolyan emberek dolgoznak felelőtlenségükben, mint ahogy ő is a munkáját végzi felelőtlenségében. Tehát ez a harmadik szakmai az érdekvédelmi, itt az idősekkel, a fiatalokkal, a devizahitelesekkel is külön-külön szeretnénk foglalkozni. A negyedik szakműhely az a gazdaságépítés. Tessék tudomásul venni, kedves barátaim, hogy addig, amíg nem lesz magyar gazdaság, addig bárhova fújhatunk, bármit erősködhetünk, semmi nem lesz belőle, az első szél elviszi. A 90-es évek elején, amikor volt ez a szervezett hatalomváltás, akkor a magyar mezőgazdaság és az élelmiszer gyártás 30 millió embernek tudott készterméket előállítani. Kedves barátaim, ha most leállnának az import kamionok, akkor 2 héten belül éhezés lenne az országban. Kiszolgáltatottak vagyunk. És miért? Azért, mert elmegyünk abba a fényes bigyóba, ott hagyjuk a pénzünket, éltetjük vele, tehát mi, pedig senki nem tart a fejünkhöz pisztolyt, hogy te oda menjél vásárolni, nem? Magunktól megyünk oda, magunktól keressük az akciót, felmentést adunk magunknak, hogy azért megyünk oda, mert kevés a pénzem, és arra tellik csak, hát barátom, azért kevés a pénzed, mert ott költöd el, amúgy meg tudjad, hogy amit ott megspóroltál, azt előbb-utóbb elköltöd gyógyszerre is. Nyugaton, Amerikában úgy van, hogy van a szupermarket bejárat, és a másik oldalon már ott van a gyógyszertár. Tehát, hogy közel legyen. És klasszul a vakcinákat is mindjárt ott ajánlják a dömpingben és akciósan. Oké, tehát a megoldás az, hogy tessék csatlakozni a tudatos társadalomhoz, a gazdasági szakműhelyekben, a gazdaság élénkítő szakműhelyekben létrejöttek élelmiszergyártó, ipari és egyéb szakműhelyek, mindaz, ami a magyar gazdaságot képes életre kelteni. Az 5. az az innováció, a fejlesztés, itt egészségügy, magyar találmányok, egyebek vannak, és a 6. az pedig a média, mert kedves barátaim, addig, amíg mindenhez a társadalomnak nem lesz egy erőteljes hangja, egy erőteljes médiája, addig, hogy is mondjam, elég gyenge az esélyünk. Ez olyan most ez a helyzet, mint amikor így kritizálunk, mint amikor csúzival megyünk a tankok ellen. Tehát amíg nem tudja a társadalom is felszerelni magát megfelelő fegyverekkel, és a média ma az első számú fegyver, addig nem lesz semmi. Viszont ehhez, barátaim, ti kelletek. Tehát azt, hogy én várok a függöny mögül, nézegetek, hogy na mikor lesz már változás, ebből pont nem lesz semmi. A tudatos társadalom rendszeréhez, akik csatlakoznak, és akik választanak ezen szakműhelyek közül egy felületet, hogy ők abban akkor hajlandók tenni valamit, akkor elindult.
Tudniillik a tudást, azt őrizzük. Neked nem kell megmondani, nem kell, hogy törvényt írjanak, hogy tudd, hogy jó. Pláne akkor, hogyha te egy szakterületen vagy, az életedet pedagógusként éled, vagy mérnökként, vagy akárhogy, akkor te tudod, hogy azon a területen az hogy lenne jó. Azt érzékeled, hogy nem így van, de tudod, hogy kellene. A tudatos társadalom szakműhelyében ezeket tudod megvalósítani. Nem egyedül, hanem mind azokkal, akik az ország különböző pontjairól ugyanezzel az érdeklődési körrel jelentkeznek. De nem is ez a lényeg. Ettől emelkedjünk egy szinttel magasabbra, mert ez a közösség szervezésnek az alapja, hogy szakmai érdeklődés szerint kezdjük el létrehozni azokat a kis közösségeket, akik megfogalmazzák, hogy az életünket hogy kellene rendezni, és ha elegen vagyunk, akkor tud is olyan erőt felmutatni, ami előtt, mondom, mindenki, vagy bárki meg fog hajolni. A lényeges az, hogy a tudatos társadalom rendszeréhez csatlakozók laknak valahol. Egy konkrét helyen. Ahogy lakóhely szerint egyre többen csatlakoznak ehhez a rendszerhez, kialakul a helyi kisközösség. Mikor erről a településről már 10 vannak ebben a tudatos társadalom rendszerében, akkor ők a fóti kisközösség. Teszik a dolgukat, hogy mi mindent lehet tenni, azt holnap estig tudnám mondani, úgyhogy ezt nem fogom, akit érdekel, az úgyis utána fog járni, megnézi a weblapon, illetve tovább kereshet és rá fog találni. De akkor ez a kisközösség egy olyan minta kezd lenni, ami sugároz a környezetben. És lesznek 12-en, 15-en, 20-an. Amikor 30-an lesznek, akkor ketté kell, hogy váljanak, mégpedig a lakóhely fizikai helyzete alapján. Tehát az a 15 ember, aki a településnek ezen a részén lakik, az egy új közösség lesz, ez pedig egy másik új közösség. Ezeket a kis közösségeket hívjuk mi nagy családoknak. A nagy családok, vagyis a települési kisközösségek szövetsége hozza létre a nagyobb egységet, a nemzetséget, és ezek a nemzetségek végül is egy törzsé válnak. Azért használjuk ezeket a neveket, mert ezzel is érzékeltetni szeretnénk az archaikusságot. A tudatos társadalomhoz jelentkezők 9 törzshöz csatlakozhatnak, mégpedig az szerint, hogy hol laknak. A postai irányítószám határozza ezt meg. Ugye, aki a 1-essel kezdődik, az Budapesten lakik, a 2-essel az Pest megye és környék, és így fel van osztva az ország. Pillanatilag azt mondtuk, hogy akkor 1-es törzs, 2-es törzs, 3-as törzs, és 9 törzs van, van egy 10. is a határon túlélő magyaroknak, már hogy onnét is jelentkeznek már a tudatos társadalom mozgalomhoz. A mozgalomnak, közösségnek van egy alapszabálytervezete, amelyik ezt pontosan leírja, hogy működik, és hogy lesz a döntéshozatal, és hogy kinek milyen joga van. Ez közzé van téve, de ez is vitaanyag. Minden esetre, ha elképzeljük azt, hogy az ország minden tájáról jelentkeznek az emberek, és kialakulnak ezek a kisközösségek, akkor ezek a kisközösségek azt is meg tudják mondani, hogy közülük ki az egy ember, vagy ez a 2, aki ennek a településnek a dolgait pontosan ismeri, és az ott élő embereknek az akaratát is tiszta szívvel képviselni tudja. Ezekből egy magasabb szinten létrejött döntést hozó testület már ugye az ország egy-egy területének az életét látja. És hát ennek a törzszövetségnek a vezetőségeiből gyakorlatilag kialakulhat az az államszervezet, amelyik azokkal a képességekkel bír, mint Vajk előtti időkben azok az államrendszerek, amelyeket a történelemkönyv egyébként nem államrendszernek hív, hanem törzszövetségnek például. Csak megint zárójelbe, ugye a Hun Attila is birodalmat hozott létre. Pedig a legsikeresebb állam volt a föld történetében, hiszen a legnagyobb
szövetség jött létre, mégpedig a legrövidebb idő alatt, egy ember öltő alatt. És hát persze, hogy nem tetszik a nyugatnak, és persze, hogy nem egy pozitív hős. Kérem szépen, hogy tudott Attila ilyen sikeres lenni? Mert azért azt ne gondoljuk, hogy a kardjával mindenkit végigontott, meg végigharcolt mindenkit. Nem. Egyszerűen, amerre járt, az az erkölcs, amit ő képviselt, az a kereszténység, amit ő képviselt, ahhoz csatlakozni akartak a környezetben élő törzsek. Az a kereszténység, amit az akkori, még létező római birodalom már magának bementett, az homlok egyenest más volt, mint Attiláé. Az országban, ahogy jelentkezgetünk ezekbe a kis szakműhelyekbe és ezekbe a közösségekbe, kezdenek létrejönni programok, kezdünk összefogni, kezdjük megismerni egymást, és ahogy megismerjük egymást, kezdünk felszabadulni. Megszabadulni a félelmektől. Megszabadulunk a félelmektől, tehát a tudatosodás után ez a következő szint, hogy a félelmek helyett a szeretet erejét engedjük a lelkünkbe. Mindaddig, amíg attól félünk, hogy ja, és mi lesz akkor, hogyha ez a párt nyer, vagy mi lesz akkor, hogyha az, addig nem vagyunk a magunk urai. Tessék itt lenni a jelenben, és ne féljünk semmitől. Fogjunk össze. Sokszor hallom az emberektől, hogy én kicsi vagyok, mit tehetnék. A tudatos társadalom rendszere pont a kisembernek szól, idézőjelbe a kisembert, mert mindannyian külön-külön nagyok vagytok, és egyediek, és ismételhetetlenek. Ez a rendszer a kisembert teszi egymás mellé, és azt mondja, hogy látni fogod, ahogy a te hozzátett értéked, hogy hozza létre azt a nagyot, amelyik megállíthatatlan, amelyik lefejezhetetlen. Lefejezhetetlen, mert hogy a tudatos társadalom rendszerében nincsenek vezérek, főleg nincsenek önjelölt vezérek, mi a rendszert hoztuk létre, tehát megácsoltuk a hidat, az utat, de ahhoz, hogy működjön, ahhoz te kell lesz, barátom, mert benned van a tudás, sőt, a te életedről van szó. A te életedről, a gyerekeid életéről van szó. Mindehhez a civil multimédia segít a képalkotásával. Egyre több helyen készülnek, most már indul a felvidéki civil multimédia, és délvidéken is készül egy kapcsolatunk, de remélem hamarosan egyre több civil multimédia stúdió kezdi el összerakni a kis műsorait. A világ rossz irányban megy. Ezt mindannyian érzékeljük. Szálljunk le arról a vonatról. Ne azon gondolkodjunk, hogy a masinisztát hogy lehetne kicserélni. Szálljunk le a vonatról. Hagyjuk. Építsük fel a saját társadalmunkat. Ismerjük meg egymást, mert olyan teremtő képességünk van, amelyik ma is itt tartja ezt a nemzetet ebben az országban, pedig ha valaki végignézi, hogy hányszor próbáltak meg lefejezni, kiírtani, kifosztani bennünket, és most is, és mi mégis itt vagyunk. Szeretettel várlak benneteket a Tudatos Társadalom közösségében, és még egyszer nagyon köszönöm, hogy meghívtatok. Köszönöm a figyelmeteket. Tehát ahhoz, hogy a félelmet elengedjük, ahhoz nem szabad olyanokkal foglalkozni, amire nincs hatásunk. A politikai hatalom fölött van az a multinacionális tőke, amelyik a szervezett magánhatalom, vagy háttérhatalom, de van ettől magasabb hatalmi szint. Tehát nem ők a legfentebbiek. A legfentebbiekért ráadásul nem is kell a szomszédba menni, mert az itt van. A legfentebbi az a szellemi hatalom. És mi magyarok bírunk ezzel. Megvan az erkölcsünk, megvan az a tudásunk, ami minden ilyen elnyomó hatalom fölé emelhet bennünket, csak fel kell ismernünk.
A lényeg az, hogy egy országnak kimondja meg, hogy mi a jó és mi a rossz, mi a helyes, mi a helytelen, mit szabad és mit nem. Ha ezt egy idegen erő diktálja le jogokkal, és mi ezt elfogadjuk, akkor hagytuk magunkat átverni. Mert meg tudjuk mi magunk is mondani, hogy mi a jó és mi a rossz. Mert ezt tudjuk is, hordjuk a zsigereinkben. Tehát megint az a lényeg, hogy ha azt érzékeled, hogy a másik oldalon az, amelyik téged kifoszt, ott minden eszköz, technika, pénz, minden megvan. Ráadásul nem csak, hogy most, hanem már több ezer éve. A felhalmozott tudás alapján, tudással, koncentrált tapasztalatokkal, képzéssel, mindenféle titkos társaságokkal szervezik, tartják fenn a hatalmukat, hogy téged kifosszanak. Ehhez képest, mi kedves barátom, amikor itt neki akarunk állni, hogy akkor hát ez így nem jó, csináljunk már valami más, rájövünk, hogy nincs hozzá pénzünk, nincs hozzá eszközünk, amíg egyedül vagyunk. Csak hogy mi sokkal többen vagyunk. Tehát ott van az a rengeteg pénz, amiből szuper eszközöket tudnak venni, ehhez képest nézd meg a miénket. De ez is jó, hogy van. Ez nagyon helyes ez a felismerés, hogyha ezt észreveted, hogy nekünk nincs médiánk. Hát, ha egyszer felismertük, hogy nincs, barátom, akkor csináljunk. Ez a tudatosodás. Tehát amerre járok az országban, mindenhol ilyeneket hallok. Panaszkodást. De ezt órákon keresztül. Nem. Tehát még egyszer. Tehát figyelj a pillanatra. Két ember találkozik, szóba jön a napi élet, és már mindegyikből folyik, a másik meg bólogat, rálicitál. Hogy ott, ugye? Hogy és akkor én meg ezt látom, és az is rossz, és az is rossz. Oké. Ez a felismerés. Akkor jön a következő lépés. Mit tehetsz a változtatásért? Ne én tőlem várd, nem én vagyok a messiás. A változás az veled kezdődik, barátom. Te kell lesz hozzá. Ne várd mástól. Addig, amíg mástól várod, hogy mentsen meg, semmi nem fog változni. Neked kell elkezdeni. Légy elől, hogy a többiek mehessenek utánad. Mutass példát. Ha te már ezt teszed, akkor meg legyél abban a boldog állapotban, hogy te már tudod az utat. Tehát a félelem ott van a lelkünkben, hogy mi kicsik vagyunk, és addig, amíg a te, és nem tudsz mit csinálni, ezt felejtsd el, ezt töröld ki. Tehát ezt próbáld meg így, és azt mondani, hogy nincs tőlem erősebb. Mi tudunk mindent. Itt Tahitót faluban volt a múlt télen, és most ezen télen már szeretnénk ilyet a tudatos társadalom keretében szervezetten csinálni. Egy 80 éves házas párnak elfogyott a vize, élelmiszerük se nagyon volt, és fagyoskodtak, mert tűzifájuk se volt, és a szomszéd fiatalember ezt észrevette, és kitette egyik közösségi oldalra, hogy ha Tahitót faluban volt, ez múlt decemberben, hogy ha valaki ráér szombaton, akkor jöjjön le és szedjünk egy kis tüzelőt ezeknek, meg nincs élelmiszerük se. Kérem, több mint 50-en jöttek össze, mindenki hozott otthonról valamit, 3 láncfűrésszel. Délben már ott volt az önkormányzatnak a papírja, hogy az ő engedélyükkel, tehát rátették a pecsétet, hogy lehet vinni. Délután 3 órára az öreg házaspárnak tele volt rakva az udvara vágott tűzifával, tele volt rakva az élelmiszer konyhája. Mi a fenébe, és az egyik még a vizet is megcsinálta. Hogy a kis öreg házaspár ezt milyen csodaként élte meg, azt elképzelheted. De ne abba próbáld magad beleképzelni, hanem annak az 50 embernek a helyébe, aki ebben részt vett. Hogy ez másnap, meg harmadnap még mennyi ideig hordta magában ezt a lángot, hogy én most jót tettem. Érted? És a tudatos társadalom rendszerén belül sok ilyen program készül. De addig, amíg kívül vagy, addig nem nagyon tud megvalósulni. A tudatos társadalomról még sok minden nem mondtam el. Például az, hogy az egyik magja és lelke az, hogy van egy olyan kiértesítő rendszere, melyik képes arra, hogy országosan, akár pár órán belül mozgósítson. Beszéljünk a pénzről. Tehát pénz nélkül nem megy. Ahhoz, hogy a tudatos társadalom rendszere működjön, ahhoz mondjuk az elején kellett szervert bérelni, doménnevet, aztán fel kellett tölteni ilyennel, olyannal, most már kell ez, meg az, meg emberek munkája. Oké. Azt mondjuk, hogy ha van 2000 forintot havonta arra, hogy a
a nemzeti kincstárnak az alapját segíts, vagy nem tudom, hogy fogalmazom, tehát a mi magunkra költhető alapot, akkor ebből 1000 forint a média építésére szolgál, a másik 1000 forint pedig visszakerül a szakmai műhelyekbe, amiket most már az előbb kezdtem mondani. Gondold el, van egy 500 fő szakmai műhely, mondjuk egészségügyből, az országból összeverődött 500 ember szanaszét az ország különböző területeiről, akik az egészségügyi változásért építenek programot. Őnekik időnként találkozni kell, ugye, esetleg kiadványt kell nekik megcsinálni, nyomdai költség egyéb, és akkor van havonta 500 000 forintjuk. Tehát az már egy alap, amivel gazdálkodni tud ez a közösség. A média sem megy pénz nélkül, ahhoz, hogy egy-egy regionális stúdió létrejön, 5-6 millió forint kellene, és kellene ilyen az országban 4-5. Ehhez kiszolgáló gépek, hogy ezt az állam ne tudja így lekapcsolni egy szempillantással, amikor akarná, ez is csak pénzzel mérhető. A tudatos társadalom, csak átugrottam felette, hogy ugye kitűzte az zászlajára ugye a magyar gazdaságot felépít és újra szervezi. Ezért valóban már ott látszik a felületen, hogy 3 módon tesszük ezt. Létrehoztunk egy webáruházat, a webáruházban igyekszünk csak magyar termékeket, így úgy, és természetesen akik a tudatos társadalom tagjai, azoknak árkedvezménnyel van, stb. Ettől fontosabb, hogy elkezdtünk felépíteni egy tudatos társadalom kiskereskedelmi és szolgáltatói partnerláncot. Tehát bárhonnét az országból, hogyha ismersz olyan vállalkozót, aki magyar, akit érdemes támogatni, akihez inkább ő hozzávigyük a pénzünket, mint a multihoz, akkor őt betesszük ebbe az üzletláncba, kap egy matricát, hogy ez egy TT üzlet, hogy mindenki lássa, kap hozzá felületet, hogy látható legyen. Ha ő ad kedvezményt a tudatos társadalom tagjainak, az tök jó, de alapvetően neki, ahogy szaporodik a létszámuk, el tudjuk kezdeni megszervezni a magyar nagykereskedelmet is, mert hogy azt is szétbombázták. Sőt, az élelmiszer gyártást is újból. És a harmadik, ami nagyon izgalmas, ha sokan vagyunk, képzeljétek el azt, hogy 100 000 ember van egy ilyen közösségben, és 100 000 embernek van havonta olyan 30-40 000 forint értékű fogyasztás, amit tervezni tud. Ebben a 100 000 emberben megvannak azok a gyártók, azok a termelők is, akik ezt a tervezhető fogyasztást ki tudják elégíteni. Ezért úgy neveztük ezt el, hogy közvetlen ellátási lánc. Közvetlen ellátási lánc. Szerintem a nevéből is érthető, hogy mit akar csinálni. Rövidítve kell, mert kell egy hely, ahol mindenki jól jár. Az informatikai rendszer azt biztosítja, hogy te fogyasztóként be tudod ütni, hogy nekem minden hónapban ez az oknikereskedő szállítson 2 pár zoknit, a sajtos meg ekkor küldje az ő jussajtját, a nem tudom én kicsoda a micsodáját, oké? Ezt meg tudod adni, ő tudja tervezni a gyártását, tehát a kisvállalkozó, a magyar kisvállalkozó tudja tervezni, hogy beérkeztek hozzá a megrendelések, hogy neki ebben a hónapban ennyi biztos megrendelése van, és a pénz itt forog helybe. Ahogy ez szélesedik, ez az erő, a gazdasági hatalmat kezdjük a kezünkbe venni. A lényeg, tehát hogy induljon el, kell lesz hozzá, gyere, tagozódj be, kezd el csinálni, és egyre több értelme lesz az egésznek. A közvetlen ellátási lánc az miértünk van, itthon tartja a pénzt, és nagyon fontos, a második körben már helyettesíteni tudja a pénzt egy saját belső pénzzel, ki tudja iktatni ezt a kamat alapú pénzrendszert. Ezek mind tervezhetőek. Tehát a tudatosodás, a folyamata az, mikor felismered azt, hogy a nem jót, azt le tudod cserélni. Akkor az, ha tudod, hogy elromlott a csap, akkor tudod, hogy meg kell csinálni. Az mit jelent? Le kell venni, és kell tenni helyette egy másikat. Ugyanez a helyzet ezzel az állammal is. De értsd, addig, amíg csak panaszkodunk, és amíg legfontosabb, amíg nem szervezzük meg magunkat. Beszélhetünk, hogy mi mindent, amíg nem szervezzük meg magunkat, nem lesz erőnk.